A következő nótát nagyon sok szeretettel küldeni a Valga Norbika a szerelmének hagyóhatázra a Laurának, és üzeni neked, Laura, hogy nagyon szeret téged. Fogadd a két gyermekemtől sok szeretettel. Kiskapu Matyit vagyok, jaj, az ablakon neve kopogom. Jaj, mert ilyen akar jaj, meg én szeretném elmondani, hogy nekem is fáj, de valami azon a hosszú éjszakán néregettem az úton száll, jaj, de sokára érek hozzá. Jaj, mert ilyen lapot hozzám jössz majd, de valami, hogy nekem is fáj, de valami. Én meg a két karomban, de zálom. Legyetek szerencsések, Norbikám! 100 évig!